Sziasztok! És főleg szia Maxwell, mert remélem, hogy újra majd kijavítja a hibáimat ebben a videóban. Szeretnék mutatni nektek egy kicsit a lakásomat, de főleg hogyan tanulok magyarul. Itt vannak az könyveim. Ezt a könyvet nekem feladta a kisfiút, és ezt is. Nem ezt. Ezt is. Köszönöm, kisfiút. Nagyon fontos nekem ez a könyv. És ezt a könyvet olvasom is gyakran, és benne van sok új szó, és láttátok, hogy ide néhány szót írtam. Ezt használom minden csütörtökön és pénteken. Hallgatom a CD-t, a magyar CD-t, amikor vezetek. És ezt a könyv, azt hiszem, hogy ez a könyv a legfontosabb nekem, mert már azt elolvastam 3-szor, és tovább azt használom. Itt vannak a kis kártyáim. Az egyik oldalra írom a cseh szót, és a másik oldalra írom a magyar szót. És ezek a legnehezebbek. És ezért van egy piros dolog. Láttatok, hogy sokat nem megtanultam. Próbálok, de ezek a szavak nagyon nehezek nekem. Rendben. Ezek a papírok Maxwell-tól a feladványot. Maxwell látod, hogy sokat tanultam, és írtam ide, mert akartam tudni a megoldást. Ez is egy feladványot. És ott az asztal van egy cseh könyv és egy spanyol könyv. És ott a másik oldalon van a számítógépen. Ezt használom, amikor írok a howtolearnanylanguage.com-ban,
Ott ülök minden vasárnap, amikor írom az új fejezetet. Rendben. És most szeretnék mutatni nektek az, az ékemet. Először ki kell nyitanom ezt az ajtót, és most azután láthatunk kint. Nem tudom, mit történik kint. Ez egy normális nap. Láthattatok, hogy süt a nap. Az idő nagyon jó, de egy kicsit fázom. A kilátás elég jó, szerintem. És ott a távolban a fürtér, ott dolgozom minden nap. Rendben, most akarok bemenni a lakásomba, mert hogy mondtam, elég fázom. Rendben. Sziasztok!